2015. szeptemberétől megújul az iskolai közétkeztetés. Hogy hogyan és mit eszünk, évezredek óta a külső körülmények határozzák meg, például a rendelkezésre álló alapanyagok, az elkészítési módok, a szokások és az anyagi lehetőségek. Hűtőszekrény hiányában elődeink például sóval és zsírral tartósították a húsételeket, a kemény fizikai munkához pedig magas szénhidrát tartalmú ételekből fedezték az energiát. A mai kor emberének azonban teljesen megváltozott az életmódja, így a szükségletei is. Egészsége megőrzése érdekében tanácsos megfelelő mennyiségű és minőségű étkezést folytatnia. Ezért is vezetünk be szeptember 1-től a korábbinál egészségesebb és finomabb étrendet az iskolai menzákon. Iskolakezdéskor a gyerekeket kevesebb és kisebb só, cukor és zsírtartalmú ételek, több zöldség, gyümölcs, valamint teljes kiörlésű gabona alapú élelmiszer várja. A helyes táplálkozásnak is köszönhetően javulni fog a gyerekek teljesítménye, csökken a hiányzások száma és kiegyensúlyozottabbá válnak a tanulók. Készült a Nemzeti Egészségfejlesztési Intézet megbízásából a Széchenyi 2020 támogatásával.